egyáltalán, többet biztos, hogy annyira. Fölraktam a telefonszámomat, hogyha bármi van, akkor így tudjunk kapcsolatot tartani. Bár szerintem e-mailbe elküldtem. Van a Göndör Gábor kollégánk. Sziasztok! Gondoltam, mondasz valamit magadról, és így igen. Elmondod. Hát minden fontos információt el tudtok magam olvasni, meg itt vagyok én. Igazából én is meg tudom adni a telefonszámomat, nem azért nincsen fönn, csak nekem osztrák még nincsen. A tervben van, de igazából a magyart is felírhatjuk. Aztán majd én is jövök, aztán majd beszélek többet. Mint szerintem így már pár embernek mondott a Medicine Show-n. Így van, így van. Most októberben kezdted a igen, most a második fél évben. És a Medun is prezentációt ő fogja tartani nekünk. Igen. Sziasztok, Kárász Dávid vagyok. Velem is már sikerült megismerkednetek. Én jelenleg a FOVU-ról fogok előadást tartani, ott is tanulok, nekem ez a második szemeszterem. Most jelenleg a YTRF kurzban tanulok, az a legmagasabb Stufe szint, ami után rögtön effektíve megkapom a megfelelő certifikátot ahhoz, hogy tovább tudjak tanulni a VU-n, de egyébként a VU-n tanulok, tehát a VU-ra is bejárok, és VU-s diák vagyok. Tehát a VU-val kapcsolatosan is ugyanúgy tudtok tőlem információt kérni, de inkább a bachelor képzésről. Ugyanakkor maga ezzel tehát a nulladik évvel kapcsolatban a nyelvi előkészítővel tudtok információt kérni tőlem. Elérhetőségeim az ki van írva, e-mailen keresztül, telefonon. És a Kárász az, aki nagyon sokat tud beszélni egy adott témáról, de köszönjük. Nagyon szívesen. És akkor átadom a szót Ádibának. Laci után, jó, jöjjön Ádibá. Szabadfalvi Ádám. Köszönöm. Hát mint ahogy láthatjátok, én a RTTTK-n végeztem egy bachelor szakot, még 2010-ben, 2007-től 2010-ig, és 2010 októberétől tanulok itt a Univinen, erről is fogok majd egyébként előadást tartani, minden igaz, akkor harmadikként majd ma, és láthatjátok a képernyőn az elérhetőségeimet, bármikor el tudtok ezeken a módokon élni. Remélem, hogy sok hasznos információval fogok tudni szolgálni, minden leendő univínesnek és nem univínesnek. Részemből ennyi. Én a gazdasági egyetemről továbbiakban a VU-ról fogok beszélni, egy Marx Montobú. Miről lesz szó? Lesz ez egy statisztika, a felvételről fog beszélni, milyen képzések vannak, és milyen akadályok lehetnek, vizsgarendszer, az ÖHV, akinek én is tagja vagyok, az a ugye a hallgatói önkormányzat. Utána, hogy milyen szolgáltatások vannak, és a mesterképzésre is kitérek a végeink bachelor után. Zártén egy fut is akkor mutatjuk, mint ahogy már Facebook oldalunkon vagy egyéb fórumokon láthattátok. Célunk az, hogy nektek segítsünk, illetve minden hozzátok hasonló helyzetben álló magyar diáknak segítséget nyújtsunk mindenben, hogy milyen egyetemi lehetőségek vannak itt kint Bécsben, milyen szakok vannak, mire lehet menni, milyen itt az élet, milyen költségekkel kell számolni, mind megélhetés, mind az oktatás tekintetében. Későbbiek folyamán tervezzük, hogy már amikor kijöttök ide, és valamit intézni kell, hogy abba tudjunk segítséget nyújtani, legyen az mondjuk egy lakcímbejelentkezés, vagy beiratkozás folyamán, hogyha nem jöttök ki és személyesen valamit el kell intézni, akkor hogy ebbe tudjunk segítséget nyújtani. És ugye, amit már egy e-mailben többen szerintem megkaptatok, mert nagyjából mindenkivel úgy kerültünk kapcsolatba, hogy egy ilyen sor kérdést megkaptunk, és mondtuk, hogy erre is sajnos nincsen kapacitásunk, hogy válaszoljunk. Így is, ennek ellenére, hogy ezt mindig így hangsúlyoztuk, hogy nem tudunk vele foglalkozni, tanulmányaink mellett, munka mellett, ezt így pluszba bevállaltuk, hogy legyen valami olyan, amire legalább így büszkék vagyunk, hogy valamit csináltunk és elkezdtünk egy szervezetet.
Tehát így nem tudunk azzal is foglalkozni, hogy mindenkinek a kérdését megválaszoljuk, mert jön rá a következő kérdés, nem kapja meg, ezért találtuk ki, hogy szeminárium formájába ezt így. Egyben itt vagyunk, megismerkedünk, el tudunk mondani mindent, előadásokból kiderül sok információ, és azon kívül meg a kötetlen ismerkedési esteken lehetőség van arra, hogy plusz hasznos információkat is megtudjatok, mint például, hogy személyigazolványt kell vinni, hogy elmetek szórakozni. Okay. Igen, és akkor bár sok emberrel már sok formában beszéltünk, elveszett a narancs. Mondjatok ti is pár szót.